Jó estét kívánok! Újabb magyar ellenes provokáció. Ismeretlen elkövetők mára virradóra magyar ellenes jelszavakat irkáltak több temerini ház falára. A nap egyéb fontosabb hírei következnek szóban és képben. Módosításra szorul az igazságügyi törvény, közölte a VMS parlamenti képviselője. Gyéligy kormányalelnök szerint hivatalos európai dokumentumban először jelent meg, hogy Szerbia jövőre már uniós tagjelölt ország lehet. Ma még nincs igény Vajdaság brüsszeli irodájának megnyitására, véli a tartományi kormányfő. 52 évvel ezelőtt, november 7-én érkeztek Budapestre az 56-os forradalmat elfojtó szovjet katonai egységek.